Sziasztok! Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és most itt van velem Olga, aki Lengyel Olga a YouTube-on. Szia, Olga! Szia, sziasztok! És Lengyel Olga, őt nem így hívják, hogy Lengyel Olga, hanem ő Olga, aki egy lengyel lány, és nagyon jól beszél magyarul, és a YouTube-on csinál tök jó videókat, és Instagramon és TikTokon is megtaláljátok. És azért érdekes nekem ez a beszélgetés, mert Olga az első beszélgető partnerem, aki szerintem nem nyelvekkel foglalkozik. Mert beszélgettem már tanárokkal, poliglottokkal, Mhm. de Olga csak nagyon cuki videókat csinál, és jól beszél magyarul, és ezért gondoltam, hogy egy kicsit beszélgetünk. Úgyhogy örülök neki, hogy itt vagy. Köszönöm szépen. Én is nagyon köszönöm, és örülök, hogy végre tudunk találkozni. Most online, de remélem, hogy nem csak, hogy lehetőségünk lesz Magyarországon is találkozni Igen, az valamikor. tök jó lenne. Igen, igen. Azt szeretném kérdezni, hogy miért kezdtél el magyarul tanulni, és hogy mi motivál még most is, hogy most miért tanulsz még magyarul, hogy még jobban beszélj. Akkor ez teljesen véletlenül történt, mert az iskola után igazából nem is tudtam, hogy mit szeretnék csinálni az életemben. És én a nyelvekból érettségiztem, az emelt szintű lengyelból, emelt szintű angolból, és emelt szintű spanyolból. És a spanyol szakon akartam tanulni, de kiderült, hogy nem, nem kaptam elég sok pontot, és nem vették föl. És mindig az egyetem előtt vannak ilyen nyílt napok az egyetemen, amikor sok egyetemista van ott, és arról mesélnek, hogy milyenek a szakok az egyetemen, és ott voltam, és kiderült, hogy sok ember volt, aki a magyar szakon tanult, és meséltek, hogy ez egy nagyon jó szak, hogy Magyarországon nagyon jó borok vannak, és hogy érdemes tanulni ezen a szakon. És én előtte még soha nem voltam Magyarországon, csak átutazóban, de nem tudom miért. Szerintem nem tudom, a sors csak így akarta, és jelentkeztem erre a szakra, és az első magyar órán nem tudtam semmit Magyarországról. Nem tudtam, hogy hogyan mondják, hogy jó napot kívánok. Emlékszem, hogy az első óra a magyar irodalom óra volt, és a tanárnő kérdezte, hogy ki volt, hogy mi a neve a magyar Nobel-díjas írónak, aki irodalmi Nobel-díjat kapta, és senki sem tudta. Akkor ez egy teljesen alap szint volt. Igen, de annyira tetszik és megtetszett nekem ez a nyelv, hogy ott maradtam a magyar szakon, és ott tanultam magyarul. Igen, Milyen érdekes. és befejeztem az alapszakot a Varsói Egyetemen, a magyar szakon. Milyen érdekes, hogy én azt gondolom, hogy nincsenek véletlenek, Uh-huh. de hogy milyen érdekes sztorik vannak, hogy az ember élete miért megy az egyik irányba, vagy miért megy a másik irányba. Én véletlenül lettem magyar, mint idegen nyelvtanár, tehát én nem akartam soha az lenni, és az egyetemen én is úgy véletlenül lettem, hogy láttam egy táblán egy hirdetést, hogy januárban indul egy ilyen szak, és gondoltam, hogy jó, hát próbáljuk meg, ott biztosan kevesebb ember lesz, mert a magyar szakon nagyon sok ember volt, nem tudom, több száz ember, és Ne, akartam egy kisebbet. aha, oké. Budapesten sok ember volt. Budapesten, Okay. igen, Mert nálunk nem volt annyira sok ember. Szerintem gondolom. egy 20 Aha. ember volt, Mhm. igen. És igazából szinte mindenki csak véletlenül volt ezen a szakon. Szerintem nem tudom, egy vagy három embernek volt, vagy van a magyar családja,
de a többi emberek csak véletlenül voltak ott, mert akartak egy ritka nyelvet tanulni. Nagyon jó. Mi magyarok mindig azt gondoljuk, hogy mindig nagyon büszkék vagyunk arra, hogy nagyon sok ember tanul magyarul, mert a magyar nyelv olyan érdekes, és mindenki meg akarja tanulni, de most kiderült, hogy csak véletlenül tanulnak az emberek magyarul. Köszönöm. De ha rossz lenne, akkor senki nem maradt volna ezen a szakon, de mindenkinek annyira tetszett, hogy mindenki ott maradt, és már beszél magyarul. És mindenki a finom magyar borokat szerette volna Igen, megkóstolni, igen, és ez egy jó igen, motiváció. ez a legfontosabb dolog. Igen, igen. Nekem mindig nagyon érdekes az, amikor valaki már nagyon jól beszél egy nyelvet, és te jól beszélsz magyarul. Mindig érdekes kérdés az, hogy hogyan fejleszted a nyelvtudásodat, mert szerintem, ha már egy magas szinten vagyunk, akkor már nagyon figyelni kell, hogy tényleg fejlődjön az ember, mert tudom, hogy itt élsz Budapesten, és tudom, hogy sokat utazol Magyarországon, de ugye ez a mindennapi kommunikáció, hát az maximum B1 vagy A2, tehát hogy tudsz 40 mondatot, akkor Mhm. körülbelül tudsz kommunikálni az utcán, meg az étteremben. Hogy hogyan fejleszted te a Mhm. nyelvtudásodat? Vagy fejleszted, vagy már nem érdekel? Nem, még mindig érdekel. Csak szerintem az én helyzetem picit más, mert én már beszéltem magyarul, amikor elköltöztem Magyarországra, és én magyarul dolgozom. Én vagyok az egyetlen külföldi a munkahelyemen, és ez teljesen más, mert mindenki csak magyarul beszél, és nekem nincs más lehetőségem, csak magyarul kell beszélnem. És szerintem ez a legjobb dolog, hogy, hogy csak nekem kell beszélnem, mert nem fogok kommunikálni az emberekkel. És ez is jó, hogy az egyetemen inkább egy ilyen hivatalos nyelv volt. És most, amikor Magyarországon vagyok, akkor tudok használni a szlenget, és tanulni a szlenget, vagy a magyar karamkodásokat, amelyet az egyetemen nem annyira tanultunk. Igen, ez érthető. És tanulsz is magyarul, vagy csak használod a nyelvet? Mert szerintem van egy különbség a nyelvtanuló és a nyelvhasználó között, és nyilván te már abban a stádiumban, vagy abban a részben vagy, ahol már nyelvhasználó vagy, hiszen tudsz magyarul színházba menni, meg magyarul filmet nézni, stb. De hogy van olyan konkrétan, hogy új szavakat mondjuk leírsz valahova? Igen, a telefonomon mindig. De, de most ez teljesen más, mert például az egyetemen én nagyon rendszeresen tanultam, csak minden nap tanultam. Ez így volt, hogy például szoktunk kapni a listákat, ahol nem tudom, 200 oly szó volt, és ezeket a kártyák segítségével tanultam, de most ez teljesen más, hogy nem tudom, lehet, hogy nem vagyok egy jó példakép, mert most nem annyira szoktam rendszeresen tanulni, hogy például tudom, hogy minden kedden tanulok, hanem csak beszélgetek a magyarokkal, és ilyen módon tanulok. És szerintem ez természetes, meg szerintem ez a normális, mert már nem nyelvtanuló vagy, hanem nyelvhasználó, tehát beszélsz Mhm. és kész. Mondtad, hogy az egyetemen kaptatok 200 szóból álló szólistát? Hát igen, ez gyakran így volt, igen. Ó, Mert az egyetemen nagyon sok tantárgy volt a magyar nyelv, de utána a negyedik évben volt például a magyar jogról tanultunk, és szoktunk fordítani a magyar szerződéseket, és akkor sok ilyen hosszú lista volt. Eh, Igen, és utána egy nagyon nehéz vizsga is volt ebben. elhiszem. És arra emlékszel, hogy amikor alacsonyabb szinten voltál magyarul, akkor
vagy mondjuk az egyetemen, hogy hogyan tanultál szavakat, vagy hogyan tanultál nyelvtant. A szavakat én nagyon szeretem a tanulókártyákat, főleg ez a Quizlet nevű app, és én mindig egy Quizlet főből voltam, hogy mindig, amikor az egyetemen voltam, akkor jegyzeteltem a Quizletben, és már az órán csináltam ezeket a kártyákat, és utána otthon tanultam minden nap. Nem csináltam Mm. egy ilyen normális jegyzeteket, hanem már ott, mert már tudtam, hogy haza fogok menni, és ebből fogok tanulni. És az hogy Mhm. nézett ki a szókártya, hogy tényleg szó volt, vagy kifejezés, mondat, hogy mit Volt ez írtál rá? szó, hogy kifejezés, de ha például a magyar irodalom órán voltam, akkor például egy szerzőnek a neve, és utána sok információ erről az íróról, és ebből tanultam. Nem tudom, mert velem így van, hogy van egy papírom, amelyen rengeteg információval van, akkor nem tudok tanulni belőle. Nem tudom miért, csak nem tudok koncentrálni. És amikor van egy tanulókártya, akkor csak nekem kell gondolkodni, és a fejemben kell mondani, hogy mi a válasz. Aha. És így Mhm. könnyebben ment. Nem tudom, ha ez érthető, hogy mit mondtam. Érthető, igen, igen, olyan jó, hogy tényleg minden ember más, és mindenki máshogyan tanul, és ez tök érdekes. Meg ugye azért neked azért különleges a sztorid szerintem, mert az egyetemen kezdtél magyarul tanulni. Ugye azt mondtad, hogy nulla, semmi, zéró tudásod nem volt, amikor oda mentél, ez nagyon érdekes amúgy. És hogy akkor neked volt 3 év, 4 év, Nem, három? ez egy nagyon furcsa szak, hogy az alapszak 4 évig tart. Aha. Mert régen ez normális volt, mert normálisan ez 3 év, de szerintem így volt, hogy ez az alapszak után kell egy dolgozatot írni, és 3 év után az emberek nem annyira jól tudtak magyarul beszélni vagy írni, és nem tudtak egy dolgozatot magyarul írni. Akkor adtak még egy évet, de a mesterszak 1,5 évig tart. Aha. De én nem Tudod, maradtam a mesterszakon. aha. Tudod, én mindig próbálom mindenkinek mondani, hogy nem, a magyar nyelv nem nehéz, és ugyanolyan, mint a többi nyelv, de ezek szerint akkor a magyar szakon 3 év nem elég egy szakdolgozat megírásához, és 4 évig kell tanulni. Igen, de szerintem a magyar szak ez egy nagyon sajátos hely, mert ott nem csak nyelv van, és ha valaki csak nyelvet tanulna, akkor ez kevesebb idő kellene, hogy Aha, megtanuljon. aha. De ott rengeteg történelem volt, irodalom, a magyar leíró nyelvtan, Mm. és ez nagyon nehéz volt. És nem csak magyar nyelv, mert kötelező volt, vagy finn, vagy észt nyelv is. És én észt Tényleg? tanultam, igen. Mert azt mondták, hogy ez nagyon hasonló a magyar nyelvhez. Én nem láttam, hogy én mondom. Nagyon kíváncsi vagyok, mert van egy listám, hogy milyen nyelveket szeretnék megtanulni, és az észt is ott van a listámon, pontosan ezért, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan működik egy rokon nyelv. Még soha nem tanultam olyan nyelvet, ami ugyanabban a nyelvcsaládban van, mint a magyar, de hát még több mint egy év szerintem, amíg az észtet elkezdem, de nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mi lesz. Nagyon nem lesz könnyű, én azt gondolom. Igen, de szerintem picit hasonló a magyar nyelvhez, csak a nyelvtani szinten. Hogy például az észt nyelven vannak ezek a ba, be, rá, re, Mhm. amelyek Igen, például a lengyel nyelvben nincs, vagy az angol nyelvben nincs. mhm. Igen, De nem könnyű. igen, igen. És igazából nekem nem volt annyira motivációm.
az észt nyelvtanulásra. Csak kötelező volt, és jártam az egyetemen. Akkor ez a magyar szak nagyon alapos volt, mert itt Magyarországon is, hogyha magyar szakos egyetemista vagy, akkor is kell tanulni, azt hiszem, egy szemesztert, egy rokon nyelvet. Mhm. Én Aha, vogult okay. tanultam, amit körülbelül Ja, 12 nekem. ember beszél valahol Szibériában, vagy nem tudom, bocsánat, lehet, hogy nem 12, hanem 50, de hogy ez egy nagyon kicsi nyelv. Igen. De nálunk az észt nyelv vagy a finn nyelv, az két éven keresztül tanultunk, hetente kétszer. És a végén szerintem az A2 szinten volt a vizsga. Az De durva. már nem emlékszem semmit. Aha, az azért És durva, mert nekünk nem igen. kellett. Én csak azért az észt nyelvet választottam, mert a finn nyelv a 8 órakor kezdett, és nem akartam annyira korán felkelni, és az észt nyelv később. Értem. Tehát véletlenül elmentél magyar szakra, és véletlenül tanultál észtül is. Nagyon jó. A, Igen. azért érdekes még nekem a te utad a magyar nyelvvel, mert nagyon sokan tanulnak magyarul, de általában, hogy mondjam szépen, ilyen organikusan tanulnak. Tehát, hogy így egy kicsit tanulok, kicsit nem, kicsit innen, kicsit Mhm. onnan, tüttörő, és akkor úgy egész életükben valamit. És kevés olyan ember van, aki ilyen nagyon formálisan kezdi a magyar tanulást, és neked egy nagyon formális tanulás volt az elején, ezek szerint akkor 4 évig, és hogy utána mi történt? Hogy utána nem is volt szünet, hanem tényleg folytattad szépen intenzíven a magyar tanulást, vagy kicsit akkor lassabb lett a dolog? Igazából velem így volt, hogy 2 évet ott voltam az egyetemen, utána volt egy kis szünetem, amikor dolgoztam, és utána végre megint az egyetemen voltam, és utána ez pár hónapot még mindig Lengyelországban voltam, és kaptam egy munka ajánlást Budapesten. És most Budapesten vagyok, ez majdnem másfél év. Nem tudom, hogy mikor, mikor ez történt, hogy másfél év, mert úgy érzem, mintha ez egy hónap. Mert annyira gyorsan elrepült ez az év. Igen. Aha. És ugye voltál az egyetemen, meg most Budapesten, és azt gondolom, hogy ez nagyon sokat segít a motivációban, hogy mindig kapcsolatod volt a nyelvvel, ilyen hivatalos kapcsolatod is, nem csak ilyen romantikus kapcsolat. Mhm. De ez tényleg segít így hosszú távon motiváltnak lenni, vagy azért voltak ilyen rossz időszakok, amikor azt érezted, hogy hát ez hülyeség, ezt nem csinálom tovább. Nem, igazából nem. Én mindig Nem? motivált voltam, de én pont a lengyel-magyar kapcsolatokkal foglalkozom, és ez számomra ez a legizgalmasabb dolog a világon, és mindig ezzel akartam foglalkozni, és ehhez kell beszélni magyarul. Aha. Mert én nem csak az interneten vagyok, hanem nekem van egy lengyel-magyar alapítványom, amelyet alapítottam, és ott szoktunk csinálni projekteket. Például van egy újságunk, ami lengyelről van, Magyarországról, és nem tudom, csak ezzel szeretnék foglalkozni az életemben, és ehhez tényleg érdemes lenne beszélni magyarul. Mm. Ez tök jó, mert akkor van egy ilyen hivatalos kapcsolatod is a munkád miatt, meg a projektek miatt, de akkor ezek szerint van egy ilyen romantikus kapcsolat is, hogy egy ilyen érzelmi Mhm. dolog, mert mondtad, hogy nagyon, nagyon szereted. Mert általában, akik magyarul tanulnak, általában ez a második típus, hogy valamilyen érzelmi oka van, mert magyar volt a nagymamám, vagy magyar a Mhm. szerelmem,
vagy már beszélek 10 nyelvet, és nincs ötletem, hogy mit tanuljak, és akkor Mhm. megtanulok magyarul. Tehát inkább én ilyen emberekkel találkozom, de hogy tök jó, hogy akkor neked ez mind a kettő megvan, hogy van egy ilyen hivatalos része is, hogy muszáj is csinálni, és szereted is csinálni. Mhm. Ez jó. Igen, mert ez a lengyel-magyar barcsak, ez egy nagy dolog, amit nem is lehet elmagyarázni, de csak van. A lengyelek tudják, hogy létezik, a magyarok is tudják, és szerintem más sok ember van, aki ezzel foglalkozik, de például az interneten nem volt annyira sok ilyen ember, és nekem azt tetszik, hogy én tudok a magyaroknak mesélni Lengyelországról, és a lengyeleknek Magyarországról. Igen. De most a, a másik motivációm az, hogy rengeteg magyar barátom van, és csak szeretnék beszélni velük magyarul, és például összebarátkoztam a szüle évvel is, akik nem annyira beszélnek angolul, és ha akarok beszélgetni velük, akkor csak kell beszélnem magyarul. Akkor ez az Kikkel ember. barátkozt, Hm? kikkel barátkoztál össze? Bocsánat, ezt nem értettem. Akkor sok magyar barátom van, Aha. és összebarátkoztam a szüleikkel, és Aha, ja, értem, hogy a barátaid szüleivel. Aha, igen, csak az jó projekt, igen. igen, nem beszélnek angolul, Mhm. és is Igen. tudok beszélgetni velük. Igen, ez nagyon jó a idősebb generációval Mhm. barátkozni Magyarországon, mert akkor tuti, hogy magyarul kell beszélned. Mhm. Igen. Hogyha valaki magyarul tanul, és úgy érzi, hogy ez túl sok, és nem szeretné, és elege van, milyen tanácsot adnál? Vagy ha valaki most kezdi a magyart, milyen tanácsot adnál egy magyarul tanulónak? Ha valaki még nem volt Magyarországon, akkor szerintem érdemes utazni Magyarországra, és csak látni, hogy mennyire szép ez az ország, és hogy mennyire kedvesek az emberek, és hogy érdemes megtanulni. Um, Szerintem nagyon fontos ez a motiváció, hogy ha valaki szerelmes lett egy magyarba, ba, Magyarba, aha, aha. igen, akkor így könnyen megy. Szerintem, Mhm. és ha valaki egyedül tanul, akkor szerintem az elején nagyon érdemes megtalálni egy tanárt. Mert néha ez a magyar nyelvtantől nehéz és összetett, és szerintem egyedül nehéz megérteni ezeket a szabályokat. És a tanár is adja a motivációt, és segít az embereknek. Tök jó. Igen, egyetértek, igen, szerintem is. És neked hogyan, vagy neked hova visz az utad a magyar nyelvvel? Van még valami célod a nyelvvel, hogy hova szeretnél eljutni, milyen szintre? Mm, Igazából nekem nincs célom, és szerintem már számomra ez már elég, mert tudok kommunikálni. És például tudom, hogy például az akcentusom nem tökéletes, de és volt egy ilyen ötletem, hogy tudnék elmenni egy logopédushoz Aha, logopédushoz? Magyarországon. Mhm. És szerintem nem tudom, párszor elmennék oda, és már sokkal jobban lenne, de utána az jutott eszembe, hogy legalább én eredeti vagyok, és, Igen. és ez is fontos, hogy mindenki hirtelen tudja, hogy lengyel vagyok. És szerintem nem mindig kell ilyen tökéletes lenni, csak kommunikálni. Tök jó. Köszönöm. Ez nagyon jó. Ez lesz a mottója a videónak, hogy nem mindig kell tökéletesnek lenni, csak kommunikálni. Nagyon-nagyon egyetértek, és én akkor ismertelek meg, amikor még régen láttam egy videódat, nem tudom, mikor kezdtél magyarul videókat csinálni, de akkor még nem beszéltél nagyon jól magyarul, és így álltam, hogy basszus, ez a lány, ez a kamera előtt beszél magyarul, én még angolul sem szeretek kamera előtt beszélni, pedig jól beszélek angolul, és hogy wow,
és azóta már jól beszélsz magyarul, és azóta pedig, mint content készítőt csodállak, hogy ó, Olga olyan természetesen beszél a kamera előtt, és valamit nem jól mond, akkor nem baj, jön egy hajó, megmutatom, és így annyira természetes. Úgyhogy nagyon egyetértek azzal, hogy nem kell tökéletesen csinálni, csak csinálni kell. Úgyhogy ez szerintem is egy nagyon jó tanács, és köszönöm szépen, hogy ezt is elmondtad, meg köszönöm, hogy beszélgettél ma velem, és remélem, hogy talán valamikor személyesen is találkozunk Budapesten. Vagy Kecskeméten. Vagy Kecskeméten. Ha itt jársz Igen. Kecskeméten, akkor szólj Már mindenképpen. voltam Kecskeméten, de ez régen volt, és már elfelejtettem mindent, akkor szívesen elmegyek. Jól van. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, hogy beszélgettél velem. Én is köszönöm szépen. Szia, szia!